Hát amikor kitört a háború, akkor indítottuk a projektünket. Egyből szerettünk volna segíteni valahogyan a roma menekült gyermekeknek, mert tudtuk, hogy esélyes, hogy ők korlátozottabban fognak hozzáférni azokhoz a szolgáltatásokhoz, amik egyébként járnának nekik. Alapvetően a partnerek gyakorlatilag az élet minden területén segítik a roma menekült családokat, az iskoláztatástól kezdve egészen a munkaerőpiaci integrációig. Mi a Szomnak Unodrommal már a háború eleje óta együtt dolgozunk. Ők a nagyon kevés közül az egyik olyan roma vezetésű szervezet, akik érdemi segítséget nyújtanak alapvetően a helyi közösség életében is, és a háború kitörése óta a roma menekültek családok életében is. Így ez végig, ez az egész terület, egy hatalmas roma telep. Ez az egyik legnagyobb. Kálóban csak 3 van, és ez az egyik legnagyobb. Csak a közmunka, csak az idénymunka, tehát a 2 között mozognak az emberek. Nyáron könnyebb, télen nehezebb, sajnos a szegénység az eléggé meghatározó. Ez a tábor most jelenleg az integrációról szól, minden módon, és az önbizalomnövelésről. Mi 1 éve dolgozunk ukrán gyerekekkel, a háború kitörése óta segítjük őket, és mindig az volt a fő szempontunk, hogy integráljuk őket. Átjöttünk ide Ukrajnából, Magyarországon, és 1 éve nem tudtunk menni a suliba. Előbb azt mondták, hogy ukránok vagyunk, nehéz lesz, meg ilyesmi. Majd valami papírok kell, tajszámok, tehát mondtunk, hogy folyamatban van valami is, meg is volt valami, mert nem, de azt mondtuk, hogy minden meg lesz. Nem akarták. Otthon mi hiányzik nekem? Mondjuk a barátaik, a barátom, a nagymamám, bátyáim, a családom. 28-an vagyunk, nagyjából fele-fele arányban vannak nálunk ukrán és nem ukrán gyerekek, és különböző színes programokkal kedveskedünk nekik minden nap. Hétfőtől kezdve már készültek a Csillag születik nevezetű műsorra, ami egy tehetségkutató program volt, és a gyerekek előadhatták azt, amiben ők a legjobbak. Végre láttalak benneteket egy kicsit felszabadultan. Hát nagyon büszke vagyok rátok. A bevonás az első napon kicsit nehézkes volt, amire számítottunk is. Hirtelen vesszük ki őket olyan környezetbe belerakva, amit ők nem ismernek, amik számukra ismeretlenek. Ők elzártan élnek, nem találkoznak más gyerekekkel egymáson kívül, és most én hirtelen beraktam őket egy egész hatalmas nagy új gyermekcsoportba. Egy kicsit meg voltak szeppenve, de meglepően hamar feltalálták magukat. Programokat meg kifejezetten úgy állítottuk össze, hogy párba tudjuk állítani az ukrán gyerekeket és a roma gyerekeket itt helyileg, mert azt szerettük volna, hogyha ők egymással összeismerkednek, összebarátkoznak, és egy kicsit nyitottabbakká válnak. Itt a táborban, megy az idő, sok a gyerekek, nincs unatkozás, minden jó. Sok komplimentet mondtak, hogy szép vagyok, kedves. Ez egy kicsit jó esett, jó volt. És hogy mondjam, nem bántnak, minden jó, kedvesek. A miskolci táborunk az a Foundation for Global Human Dignity nevű máltai székhelyű szervezet szervezésében valósult meg. Alapvetően IT-fejlesztés zajlik hátrányos helyzetű gyerekeknek, és ugye ebben a táborban a roma menekült gyerekeknek elsősorban olyan szolgáltatásokat nyújtanak, amikhez alapvetően
a hátrányos helyzetű gyerekek és roma menekült gyerekek nem jutnak hozzá. Diósgyőrben vagyunk, az Ambedkár iskolának a Martin Luther King kollégiumában, és itt ide szerveztünk egy nyári tábort. Digitális írástudást tanítunk nekik, de elsősorban robotikát, programozást és idén először 3D-s nyomtatást is. Hátrányos helyzetű, elsősorban menekült, a mélyszegénységben élő és nevelőszülőknél élő gyerekeknek. Hogyha az a robot egy helikopterrobot, akkor mit csinál a motorja? Hát akkor pörgeti a propeller. Nagy propellert pörget, így van. Projektmódszerrel tanítunk és felfedeztető oktatást végzünk. Soha nem mi mondjuk el a gyerekeknek, hogy mi a tuti, hanem a gyerekek maguk fedezik fel a közös munka során, hogy mi a tuti. Elkezdünk építeni egy Lego robotot, beleakadunk egy problémába, valamit nem tudunk megoldani, gondolkodunk, én is mondok ötleteket, gyerekek is mondanak ötleteket, kipróbálgatjuk, az egyiket elvetjük, a másikra ráerősítünk, és a végén kialakul a közös tudás. Nem hisszük, hogy pár nap alatt meg tudjuk őket tanítani programozónak, de ezek mind olyan tudások, aminek az alapkészségei a hétköznapon is nagyon jól jönnek. Például mindegyiknek az alapja az a probléma megoldás. Szóval bejelentkezni egy weboldalba, e-mail címet használni, kezelni, ezek még nem igazán van meg jó pár gyereknek, miközben azt gondolom, hogy ez egy ilyen digitális írástudás, ez a mai világban szerintem ez olyan, mint hogy tudsz írni. Személyes fiók, bejelentkezés, jó? Ez is elsősorban képességfejlesztés, és hát emellett azért szórakozás. A gyerekek életükben először ülnek libegőn, ritkán voltak előtte strandon, meg barlangba, meg állatkertbe, meg főtt kukorica, meg szalonnasütés, meg minden olyan dolog, amit normálisan egy gyerek csinál nyáron. Nem is az intellektuális hatások a legfontosabbak, hanem azok az érzelmi hatások, amik a másodlagos dolgok. Hogy ezek a gyerekek, különösen a kárpátaljai gyerekek érzelmileg elfojtott helyzetből jönnek, nem férnek hozzá a saját érzelmeikhez, nincsenek eszközeik a kifejezésére az érzelmeiknek, nagyon könnyen agresszívá válnak és dürohamot kapnak, és érdekes módon ezekbe a projektekbe be tudjuk csatornázni ezt is, hogy a saját érzelmeiket jobban tudják kifejezni, felismerni, visszatükrözni, belevinni egy-egy projektbe. Nézzétek, milyen ügyes? Robika így nagyon szépen mozgatja az egész munkalapot, középre berakta a furatokat. Szerintem ezért szuper, hogyha már az ember fiatalon elkezdi az IT világát megismerni. Egyrészt, mert rohamosan fejlődik ez az egész világ és ez a technológia. Másrészt meg itt nem számít az, hogy ki vagy, honnan jöttél. Itt az számít, hogy meg tudod-e oldani a problémát, avagy nem. Balatonakaratján valósult meg az a gyerektáborunk, amiben azt hiszem a legtöbb civil szereplő volt bevonva, és a legdiverzebb együttműködések jöttek létre. Itt a fő szervezet a Bodva Völgyi Roma Nők volt, ami egy edelényi szervezet és helyi roma hátrányos helyzetű gyerekekkel foglalkoznak. A BMSK-i és a főváros által működtetett egyéb menekült szállókról érkeztek a roma menekült gyerekek a táborba, illetve voltak nem roma menekült gyerekek is. Balatonakaratján vagyunk. A táborról annyit kell tudni, hogy a Roma Veritas Alapítvány támogatása, illetve a fővárosi önkormányzatnak a támogatásából sikerült ezt létrehozni. 63 fő volt a menekült csoport, illetve a menekült csoportnak a kísérői, és 4 fő volt a Roma Veritasnak az ösztöndíjasai.
olyan emberek vannak most ebben a táborban, akiknek nagyon nagy szükségük van arra, hogy 1 meg 2 év menekült szállókon lévő élés után kicsit kimozduljanak, jól érezzék magukat. Szerintem ez a tábor azért nagyon különleges, mert a társadalmi inklúzió valóban megvalósul. Ugye felmértük nagyjából, hogy mit szeretnének. Hát ez a főzés az, ami így összeköti őket, meg a zene, a tánc. Ugye ezek voltak a közös programok, meg a strand. Én nagyon-nagyon élvezem, hogy szülőkkel érkeztek a gyerekek, és nagyon jó velük a kooperáció. Segítenek minket, és nem csak minket, hanem a gyerekeket is segítik, hogy egymással jobban kommunikáljanak. És nekik is vannak külön foglalkozások, ahol felmérjük, hogy érzik magukat, milyen kilátásaik vannak, akár iskoláztatás, vagy munkahely terén. Gyerekekkel mielőtt én elindultam, ezekről megsálmodtam, hogy én ezeket mindent meg fogom élni. Hát mikor jöttünk átfele, csak azt vártam, hogy a férjemmel legyek, több semmire nem gondoltam. A férjem igen, ő még a háború előtt itt volt Magyarországon, tehát neki itt van mindig a munkalehetőség. Ugye én a gyerekekkel otthon, tehát útlevele, semmi nem volt ahhoz képest, hogy én a határ közeletjébe tudnánk jönni. De még abban sem voltam biztos, hogy igen, el kell indulnom, vagy ott kell hagyni a lakásunkat. És tudtam, hogy mindenki, aki elmenekül, azoknak meg volt az iratjuk. Nekem nem volt meg. És ettől féltem a legjobban, hogy nem fog találkozni többet a férjemmel. Ez a magyarországi mély szegénységben élő romák esetében is egy nagyon ritka dolog, hogy el tudnak menni, főleg a Balatonhoz nyaralni. Vágytam arra, hogy a férjem megpihenje legjobban ezért. Vágytam erre a pihenésre, egy kis nyugalomra. Én örülök neki nagyon, mert a 3 fiam az nagyon jól érzi magát. Nagyon nehéz azt látnom, illetve hallanom, amikor beszélgetek a gyerekekkel és a szülőkkel, hogy milyen nehéz körülmények között próbálnak napról napra megélni, nem tudják megmondani a gyerekeknek, hogy mi lesz holnap, megoldódnak-e dolgok, vagy haza tudnak-e menni például, mert házakat hagytak hátra. Szóval lelkileg ez nagyon-nagyon sokat ad, nem tudnák megengedni például, hogy eljöjjenek 1 hétre nyaralni, úgymond a Balatonra. És akkor gondolom, hogy tudjátok, hogy mi vagyunk a Romani Design, és hogy most a mi ruháinkba fogtok öltözködni. Nagyon köszönjük, hogy jöttetek, és hogy van kedvetek fölvenni ezeket a ruhákat. Ehhez itt a felsője. A Roma Verzitas Alapítvány berkein belül érkeztem ide a táborba, mint gyakornok. A feladatunk az kiterjedt szinte mindenhova, ami a gyerekekkel kapcsolatos. Csapatjátékokat vezettünk, részt vettünk. Különböző foglalkozásokban, mint segítő trénerek ott voltunk. Táborsegítő néven jöttem ide, és mindenhova be is segítettem. Több csoportba jöttek a menekültek a tábortűzre, ami az utolsó este volt. Mindenki összebarátkozott, nem volt konfliktus. Szólt a zene, cigányzene, és valahogy, mintha megszűntek volna a problémák. Az, hogy én haza akarok menni, az, hogy amit én felépítettem házat, életem munkájából ott kellett hagyni, az, hogy a határon mit éltem át. Így minden ilyen probléma, így abban a pillanatban én úgy éreztem, hogy elszállt, és önfeledten együtt megélték a pillanatot. Fenomenális volt a hangulat. Egyszerűen mindenki boldog volt. Ritkán élünk meg ilyen pillanatokat. Nyíregyházán a 21. századi roma nők szervezete hozta létre a gyerektábort a roma menekült gyerekeknek. Ez egyik legjelentősebb helyi roma vezetésű civil szervezet, akik már aktívak voltak a háború előtt is, és ismerték a helyi közösséget, és a háború kitörése óta gyakorlatilag aktívan foglalkoznak a roma menekült családokkal.
Nyíregyházán vagyunk, azon belül a Józsavárosba, az Üvegházba. Ez a közösségi ház tavasztól őszig minden nap nyitva van, a helyi közösségek számára, leginkább gyerekek látogatják. 4 éve üzemelteti az egyesületünk, táborra még nem volt lehetőségünk, úgyhogy ez nagyon nagy öröm volt számunkra, hogy most először megcsinálhattuk. Táborról azt kell tudni, hogy a Lurkó tábor nevet kapta. A magyar gyerekeken kívül ukrán gyerekek is részt vesznek a táborunkban. Józsavárosban van a Toronyház, önkormányzati bérlemény, közel 200 önkormányzati bérlakással, 21 négyzetméter, játszószobával vagy játszósarokkal sem rendelkeznek az itt élő gyerekek. Így ez nagy öröm számukra, hogy van egy hely, ahol bejöhetnek és különböző játékokkal játszhatnak. A következő napokban megyünk állatkertbe, kalandparkba megyünk. Az egy ilyen célna, úgy hívják, hogy fogszalám. Azt így kell, hogy így. Mai napon 2 témakörben tartottunk foglalkozást a gyermekek számára. Az egyik a egészséges szájhigiénia fogápolás témaköre volt, a másik pedig az elsősegélynyújtás és újraélesztés témaköre. Minél tovább csinálod a mentők kiérkezéséig, annál nagyobb az esélye az adott bajba jutottnak, hogy újraéletjelei legyenek, hogy dobogjon a szívecskéje, hogy vegye a levegőt. A helyi gyerekeinket felkészítettük arra, hogy vendéggyerekek érkeznek, hogy hogyan viselkedjenek, barátkozzanak, és legyenek közvetlenül, hogy jól érezzék magukat ők is. És nagy örömmel vettük észre, hogy már első nap délelőttjén igazi barátságok kötődtek. Összesen 6 gyerektábor létrejöttét támogattuk a projektünkben. Kb. 180 gyerek vett részt összesen ezekben a táborokban, de ezek között vannak helyi gyerekek is, roma menekült gyerekek és nem roma menekült gyerekek is Ukrajnából. Ebben a projektben nekünk az volt a fontos, hogy több mint 1,5 év elteltével a háború kezdete óta a legtöbbször még mindig elzárt, túlzsúfolt intézményi szálláshelyeken élő roma menekült családoknak legyenek lehetőségeik arra, hogy a helyi közösségekkel interakcióba kerüljenek, a gyerekeik a helyi gyerekekkel együtt tanulhassanak, együtt játszhassanak. És azt látjuk, hogy ebben a civileknek, köztük a roma közösségi szervezeteknek hatalmas szerepe van. Ezek azok a szervezetek, akik gyakran önkéntes munkából, rendkívül kevés erőforrásból tartják fenn magukat a háború eleje óta, és sokkal több állami és egyéb erőforrásra lenne szükségük ahhoz, hogy hatékonyan végezhessék a munkájukat. Ahogy arra a legújabb kutatásunk is rámutat, bár idén lényegesen több roma menekült gyerek került be a magyar formális oktatási rendszerbe, mint 2022-ben, a megkérdezett szülők fele még mindig nehézségeket tapasztal gyereke iskoláztatásával kapcsolatban, köztük az anyagi nehézségeket, az előítéletességet és az iskolába járás logisztikáját.